Sziasztok srácok, a mai nap folyamán egy Fortnite videóval készültem. Nektek tudom, hogy egy picit rosszul áll a kamera, mert nem tudtam most annyira jól beállítani. Na, akkor a mai nap folyamán egy reload meccset fogunk játszani, amit most indítottam el. És meg lett ugye a 20 feliratkozó, és kacok így, hogy most már megvan a 20 feliratkozó, most már több videót fogok csinálni, mert ezt vártam, hogyha meg legyen a 20 feliratkozó, ennek nagyon örülök, nagyon szépen köszönöm, hogy feliratkoztak, akik feliratkoztak, nem tudom kik iratkoztak fel, ugye, mert azt nem tudom, de nagyon szépen köszönöm, aki feliratkozott, és látta ezt a videót, annak nagyon szépen köszönöm, hogy feliratkozott. Az eddigi feliratkozóimnak nagyon szépen köszönöm, de most már több videót fogok csinálni, csak mostanában nem értem így rá, és így nem volt időm videókat csinálni, de most már többet fogok. Már több videóim lesznek. És most egy kicsit fülhallgatón játszok, úgyhogy most ti nem halljátok ugye a hangot. A játékban ti nem halljátok a hangot, mert én fülhallgatón játszok. Hogy ti azt nem hallhatjátok, amint előbb elmondtam. Úgyhogy ez egy kis reloadozni fogunk. Egy nagyon kicsit. Utána majd megyünk egy Battle Royale-t, de az nem biztos, srácok. Na nézzük. Ja, már lehet ugrani. Megvettem a Szános embótot, csak most eladtam, mert kevés volt a V-Buck. És így eladtam. De amúgy már megvolt a Szános embót. Egyszer. Szerezzünk valami jó kis fegyót. Ezt vágjuk be. Ja. Várjuk ki a falat, hogy legyen egy kis nyersanyagunk. Jó. És van egy kis nyersanyagunk is. Legalább tudunk építeni. Azt a házat csak szétverem már. Jó, szétvertem. Eléggé rossz utcaim vannak. Most kibújva megyünk. Az a baj, hogy itt van valaki. Itt van valaki. És ez nem játszik velünk. Megijedtem. Valaki itt van. Meghaltam. Ez mi volt? Jó, nem baj, srácok, nem baj. Egy redéppot nyomunk. Ez nem tudom, ez mi volt. Ez elég furcsa volt. Csak úgy kilőtt. Semmiből. Majd live-okat is fogok csinálni. Szerintem majd úgy kb. Kedden vagy szerdán fogok egy live-ot csinálni, de nem biztos. És kacok, úgyhogy lehet, hogy kedden vagy szerdán fogok live-ozni. Nem tudom, nem biztos. Nem mondom nektek biztosra, csak lehetre. Na hát, most jól kikaptam, de ready appozunk egyet, megyünk még egy reloadot. Na, nézzük. Jaj. Aki szereti a videóimat, kérem lájkolja ezt a videót.
aki szereti a videóimat, az lájkolja minden videómat. És aki szereti a videómat, még bocsi, hogy ezerszer elmondom, aki szereti a videómat, csak azért mondom, lájkoljátok, aki szereti a videómat, bocsi, hogy elmondom megint, lájkoljátok, kommenteljetek, és az ismerőseiteknek, vagy a családtagjaitoknak mondjátok meg, hogy iratkozzanak fel. Ez nekem nagyon nagy segítség, hogy híres legyek, mert én a hírességre hajtok, és nekem nagyon sokat tudtok segíteni, srácok. A családtagjaitoknak megmondjátok, hogy iratkozzanak fel, meg az ismerőseiteknek, vagy osszátok meg a Facebookon, vagy a TikTokon, vagy nekem, vagy a bárhol. Megoszthatjátok a Instagramon, TikTokon. Jó, megoszthatjátok. Hoppá! Új, basszus! Ha megölnek. Ez azért durva volt. Az a baj, hogy itt van valaki. Itt van valaki. Most van sok új fegyomok. Ez mi? Egy killem van. Srácok, jó. 100 HP, 100 pajzs. Na most menjünk a harcba. Na, innen kell lőni. Ez jó kis búvóhely. Ez ki van ott? Na. Az baj, nincs sniperünk. Kéne nekünk egy jó kis sniper. Jó kis sniper. Kéne nekünk. Jó. Ő harcol valakivel. Menjünk innen. Valahonnan máshol kéne snipert szereznünk. Ezt kiverjük. Hát, ha van ebbe sniper. És nincs sniper, mindig az nincs, ami kéne. Jó. Ezt kibontották. Ó. Az a baj, nincs sniperünk. És ez így nem lesz jó. Srácok, mert nincs sniper. Nincs sniper, sehol nincs.
Nincs egy francia sniper. Hogy? Nincs sniperünk. Nem hiszem el. Nincs egy sniper. Komolyan mondom. Srácok, nincs egy sniper. Most komoly. Pedig úgy szerettem volna egy snipert. A sniper amúgy én azt imádom a snipert. Az a messziről kilövök mindenkit. Azonban én nem találok snipert. Na. Na. Van valaki. Na. Jaj, hol megyünk? Jaj, hol lövök? Hol? Miért építettem be? Hopp! Ez mi volt? Elértem a 123 levelt, és egyből meghaltam. Na, a mai nap folyamán, srácok, ennyi volt a videóm, a Fortnite-os videóm. Sziasztok!